Látom ezt az embert? Látom. Yankee Oscar 5 Ali. Gyerekek, aki lehetne Alibaba, sőt a 40 rabló is, de nem az, hanem... Jövök, Lajoskám. Ez a hegyköz száldobágyi csoda. Az én Ali barátom, aki egyébként Miklós. Na most fejtsétek meg. Az nem érdekel senkit, csak te. Na, csak te. Föl is állsz. Nagyszerű, köszönöm szépen. Józsikám, mikor volt utoljára megörökítve? Lőrincibe. Nem pocsékolom rád az elemet. Szó se. Egy drusza. Ausz Románia. Másik drusza. Ki van? Lajos bátyám! Esetleg össze is állhatunk egy kicsikét közelebb. Igen, így közelebb. Álljatok össze! Még majd jön a Miklós is. Várjátok meg a 40 rablót is. A szerszámos nehogy, ezt a száron kell? Eldobják már a szerszámot. Van egy Fekete Péter benne. Ki, aki ezt az embert nem ismeri? H0-ás Lógó Géza. Yankee Oscar 5 Ali Miklós. Ő meg a Székely Józsi. Fölirat. Jó. H7 VY. Yankee Oscar 5 Bravo Oscar Bravo. BOB. Nagyszerű. Sokat hallottam már. 5-ös Antal Mátyás Ferenc Y magában. Y-5 AMF. Köszönöm szépen, uraim.